head and let your heart decide. It's so... Jó napot kívánok! Vendégem dr. Békési László úr, a Magyar Field Target Szövetség elnöke. A közvélemény keveset tud erről a sportágról, mely tudomásom szerint Angliából indult az 1980-as években, és néhány éve Magyarországon is rendeznek már versenyeket. Békési úr, mi az a Field Target? Jó napot kívánok! A Field Target egy modern lövészeti sportág, a 80-as években fejlesztették ki Angliában. A sportág arról szól, hogy légfegyverrel, fém sziluettekre lövünk, és ezeket az állatokat eltalálva a célok ledőlésével szerezzük a pontokat. A Field Target lövészetnek két szakága van, egy Hunter Field Target és egy rendes, hagyományos Field Target, vagy klasszikus Field Target. Említette, hogy a lövészet során csak is fém sziluett célokra lőnek. Szeretném megkérdezni, hogy hogy működnek ezek a fém célok, és milyen távolságra vannak kihelyezve? A lövészet során különböző távolságra elhelyezett fém sziluett célokra lövünk, például ilyenekre. Ezeknek a céloknak a killzónájának a mérete változik. Ez 15, 25, illetve 40 mm tud lenni. És ezeknek a céloknak, hogyha valaki a killzónájába lő, ugye légfegyverrel lövünk, ezt még nem említettük, tehát hogyha valaki belelő, akkor ezt a pedált hátranyomva a cél eldől, ez jelenti a találatot. A klasszikus Field Target versenyeken ezek a célok 7, illetve 50 méter között kerülnek kihelyezésre, a Hunter versenyeken pedig 7 és 40 méter között kerülnek kihelyezésre. A Field Targetben nagyon érdekes ülőpózban lőnek a versenyzők. Miért? Igen, köszönöm a kérdést. A mi lövészeti pozícióink különböznek az olimpiai sportágokban megfigyelt lövészeti pozícióktól. A Hunter versenyeken fekve, térdelve, illetve állva lehet lőni, de ebben az esetben a lövőnek, illetve a fegyverének mindenképpen érinteni kell a célt jelölő tereptárgyat vagy karót, tehát úgy kell lőni, hogy neki kell támaszkodni. A Field Target versenyeken pedig ülőpozíció a leggyakoribb, amikor tehát a lövőnek a testén támaszkodhat csak a fegyver, illetve van fekvőtesthelyzet, térdelő, illetve állótesthelyzet is. Azt gondolom, nem érdektelen, hogy a szabadban, a jó levegőn, változatos terepen rendezik a Field Target versenyeket. Hölgyek, urak, fiatalok és idősebbek kiküzdhetik ezt a sportot. Az alkalmazható légfegyverek körében 2 erősségi fokozat van, egy 7,5 zsúl alatti légfegyver, illetve egy 7,5 zsúl feletti légfegyver kategória. És tekintettel arra, hogy a magyar jogszabályok szerint a 7,5 zsúl alatti kategória szabadon tartható, ezért az ilyen kategóriájú fegyverekben bárki versenyezhet. Ez azt jelenti, hogy 14 évnél fiatalabb gyerek szülői felügyelettel, 14 év fölötti gyerek már ifiként saját maga versenyezhet, akár saját fegyverrel, de hölgyek, urak, bárki érdeklődő, akit ez a lövészeti sportág érdekel, azt mi szívesen látjuk, és azt gondolom, hogy jó szórakozást jelentő versenyeken tud részt venni. Természetesen a 16 zsúl feletti kategóriában csak fegyvertartási engedéllyel rendelkező sportolók indulhatnak. Úgy hallottam, hogy az idén hazánk rendezheti a 2010-es Field Target világbajnokságot. Hol lesz, honnan jönnek résztvevők, és az érdeklődők megtekinthetik-e a világbajnokság rendezvényeit? Igen, 2010-ben a Magyar Field Target Szövetség rendezi a sportág világbajnokságát. Ezen 215 versenyző vehet részt, és a világ minden tájáról, Új-Zélandtól az USA-ig fognak jönni versenyzők. A világbajnokság 2010. október 1 és 3 között Debrecen melletti Bánki Arborétum területén lesz megrendezve. A verseny nyitott, tehát szurkolókat, nézőket, érdeklődőket szívesen várunk. Békési úr, nagyon szépen köszönöm az interjút. Szívesen, én köszönöm a lehetőséget.